innen már csak egy ugrás, nem? Hogy ott legyen a víz is. Hát igen, ehhez a munkások kellenek. Úgy vagyok vele, hogy amit a főnökeik beprojektálnak, mert vannak jó emberei, akik megcsinálják ezeket a projekteket, azt tudja, hogy valamit ki is hoznak belőle. Nagy baj lenne, hogyha nem épülne az úszoda, csak ott maradna az alapkő. Végül is olyan szerethető. Nem, mert kell a gyerekeknek az úszoda. El szoktak a gyerekek látogatni az alapkőhöz? Hát nem nagyon, úgy az óvodával elviszik őket. Ugye nekem nincs rá időm, hogy velük sétálgassak. Nem járok arra felé. Ezek szerint így annyira nem rajong az alapkövekért, hogy megnézze, hogy milyen egy alapkő? Nincs rá időm. Kissé meglepett minket, hogy a putnokiak közül sokan nem is voltak eddig kíváncsiak az alapkőre. Noha a tervezők egy turista ösvényt is terveztek ide. Szerencsére azért voltak olyanok, akik éltek a lehetőséggel. Megnövekedett esetleg a látogatók száma, akik megnézik, hogy na mi lesz ott, mi épül ott, vagy nem? Meg. Voltak már turisták, és szerintem nézték is ők ezt a dolgot, de ők sem tudtak sokra, megnézték, lefenképezték, ez volt a legtöbb, amit kihoztak belőle ők is. Nem volt kíváncsi az alapkőre? De hát most én menjek el oda, ne széjjel nézni. Most én sajóverező, mondom magának. Ott van alapkő, valamilyen alapkő? Velezden? Igen. Hát aztán Velezden, de ottan nem építenek most semmit mostanában. Csak a járdákat újítsák fel. Ahhoz meg nem kell alapkő, gondolom. Folyik a maga útján, az élet az kész. Jó, hát ez érdekes, hogy egy olyan helyről jön, ahol nincsen alapkő, és akkor kicsit így betekintést kaphatunk arra, hogy milyen egy olyan település, ahol nincsen alapkő. És mit szólnak ahhoz, hogy Putnokon ennyi alapkő van? Jó lenne, hogy fejlesztenék ezt a várost, csak nem csak a város kéne fejleszteni, hanem a munkahelyet főleg, hogy munkahely lenne, mert az sajnos nincs csak ez a közmunka. Ígértek is, hogy lesz ott munka is, meg lesz strandunk is, lesz futballpályánk, lesz minden, és akkor nem csináltak semmit. Tehát bolondították a népet sajnos. Ha most állítólag lesz itt majd a tésztagyár, ezt mondják, akkor lesz ilyen, hogy Látták már az alapkövét a tésztagyárnak? nem láttuk. Nehéz elhinni, hogy valami megépül, hogyha nem látjuk az alapkövét. Hát nem tudom, ez csak ilyen szó, hang, hogy aztán hogy lesz, mint lesz, ennyit tudunk róla, csak semmi többet.